10. fejezet, befejező rész Mici Mackó kuckójának, amelyben Róbert Gida és Mici Mackó elérkeznek az elvarázsolt völgybe, ott el is búcsúzunk, és magukra hagyjuk őket. Róbert Gida elindult. Senki sem tudta, miért indul el, senki se tudta, hová indul. Még azt se tudták, hogy honnan tudják, hogy Róbert Gida csak ugyan elindul. De valahogy az erdőben tudták valamennyien, hogy ennek el kell következnie. Még a kicsik legkisebbike, Nyuszinak egy ismerőse, sőt, mondhatnók, rokona és üzletfele, aki azt állította, hogy látta egyszer Róbert Gida lábát, bár hisz ez nem olyan biztos, mert lehetett az éppen más valami is. Hát igen, még ez a K.L. monogramú is tudtára ébredt annak, hogy a dolgok nem meg fognak változni. Előbb és utóbb 2 másik ismerős, vagyis inkább rokon, már annyira biztos volt benne, hogy így szóltak egymáshoz. Na, korábban, mire másik azt mondta, hogy későbben, de valahogy olyan reménytelen volt a kérdés, mint a felelet, mintha feleletet tulajdonképpen egyik se várt volna. Valamelyik nap, mikor már érezte, hogy tovább ez így nem mehet, Nyuszi egy értesítést agyalt ki, amiben ez állt. Itten arról értesítetik, hogy mindenki találkozzék Mici Mackó kunyhója előtt. Határozatot kell hoznunk, igenis balra tartsatok. Aláírás, Nyuszi. 2-3-szor nekigyűrkőzött, mert a határozottal nem volt olyan tisztában, hogy írják. Mire nagy nehezen elkészült, elvitte a többiekhez, hogy elolvassák. Valamennyien megígérték, hogy jönnek. Hát, mondta Füles aznap délután, amikor látta, hogy valamennyien a lakása felé tartanak, ez aztán a meglepetés. Tartsak én is veletek? Füles is, súgta Nyuszi Mici Mackónak. Jöhet, elmondtam neki reggel mindent. Így hát mindenki megkérdezte Fülestől, hogy van. Füles kijelentette, hogy nincs is, mármint tudomása az értesítésről. Na, aztán leültek, és mikor már valamennyien helyet foglaltak, Nyuszi felállt. Valamennyien tudjuk, miért jöttünk itt össze, mondta. Füles barátomat azonban még külön is megkértem arra, hogy ő is jöjjön el. Engem kért meg, mondta Füles. Óriási! Megkértem őt, hogy terjesszen elő egy indítványt. Nyuszi leült, rajta Füles, mondta. Kérlek, ne siáttás, mondta Füles, és kényelmesen emelkedett fel. Kérlek, ne rajtázz engem! A papírt vett elő a füle mögül, és szétterítette. Ettől itten nem tud senki semmit. Erről itten nem tud senki semmit, mondta még egyszer. Meglepetés. Fontoskodva köhögött, és újra kezdte. Hát és a többi, mert mielőtt megkezdhetném, és illetőleg mielőtt be tudnám fejezni, egy kis költeményt szeretnék felolvasni mindenek előtt. Eddig elé. Ugyanis eddig, vagyis hát eddig elé, hosszú szó. Mindjárt meglátjátok a jelentőségét. Eddig elé, mint mondá, verseket az erdőn Mici Mackónak írt, Mici Mackónk írt, mint jómodorú medve, hanem határozottan, feltűnően és kifejezetten csekély értelmű. A vers, mi felolvasandó vagyok, Fülesünk szerzeménye, vagyis hát én szereztem egy nyugodtabb pillanatomban. Ha valaki kiveszi zsebibaba kezéből a kis ökörszemet, és ismét más valaki lesz szíves bagolyt felébreszteni, valamennyien hallhatjuk. A címe egyszerűen versnek címeztem. Elindult a Róbert Gida. Mondják,
elindult. Hová? Senki se tudja, de ő csak ment, annyi szánt. A Szent Serém, és már csak ennyi, hogy menni, mint a vöcsök. Most erre kéne rím, vöcsök, de erre nincs. Még jó, hogy egyszerre mentek, testvérek ők, öcsök. Ez nehezebb, mint gondolám, költemény, üres a fészek, itt abba hagyom az egészet, Isten veled, Róbert Gida. Én, s minden barátod, a vízbe hagy, na látod? Üdv neked, s béke, ez nagyszerű. Mondhatnám, vége. Ha valaki tapsolni akar, mondta Füles, mikor befejezte, akkor most tapsolhat. Akkor még egyszer. Ha valaki tapsolni akar, mondta Füles, mikor befejezte, akkor most tapsolhat. Valamennyien tapsoltak. Köszönöm, mondta Füles. A kitüntetés váratlanul ért és meghatott, ha egészen csekély mértékben langyosak is voltak a tapsok. Ó, sokkal jobb, mint ez enyémek, mondta Mici Mackó rajongva. Csak ugyan, így is gondolta. Hát, mondta Füles szerényen, az is akart lenni. A határozat, vélte Nyuszi, az, hogy mi ezt valamennyien aláírjuk, és elviszik Róbert Gidához. Alá is írták. Elindultak vele Róbert Gidához. Szervusz mindnyájan, mondta Róbert Gida. Szervusz, Mici Mackó! Szervusz, mondták valamennyien, s valahogy egyszerre igen rosszul és kényelmetlenül érezték magukat, mert ugye ez olyan istenhozzád forma volt, és erre nem szerettek gondolni. Hát, csak álltak ott, és vártak, hogy majd valaki megszólal. Lögdösték egymást. Na kezd te! Aztán Fülest valahogy előre lökték, és a többiek felsorakoztak mögötte. Na mi az, Füles? kérdezte Róbert Gida. Füles a farkát csóválta, egyik oldalról a másikra csóválta, valahogy bátorítani akarta saját magát. Róbert Gida, mondta, mi azért vagyunk itt, hogy elmondjuk neked, hogy mi te tőled. Meg van írva, mert leírtuk, mindnyájan, mert mi úgy hallottuk, vagyis tudjuk is, valamennyien. Hát igen, ez így van már, mert te és mi, hogy rövidre fogjam, erről van szó. Mérgesen fordult hátra a többiekhez. Jaj, mindenki ebben az egy erdőben van. Alig van itt már hely. Soha életemben ennyi sok állatot nem láttam együtt, és egyik sincs ott, ahol kellene neki lenni. Nem látjátok, hogy Róbert Gida egyedül szeretne maradni? Na, én megyek. És aloldalgott. Bár nem tudták egészen biztosan, hogy miért, a többiek is kezdtek eliszkolni. Mire Róbert Gida elolvasta azt, hogy vers, és felnézett, hogy azt mondja, köszönöm. Már csak Mici Mackó volt ott. Nagyon kedves, nagyon vigasztaló, mondta Róbert Gida, és összehajtotta a papírt. Jöjj, Mici Mackó! És elindultak együtt. Hová megyünk? kérdezte Mici Mackó, utána szaladva. Nem tudta, hogy mi lesz, vagy pedig az lesz, hogy mit csináljunk, hogyan csináljuk, hisz tudod már mit. Hová megyünk? Sehová, mondta Róbert Gida. El is indultak arrafelé, és miután egy darabig haladtak, Róbert Gida megszólalt. Mondd, Mici Mackó, mit szeretsz a világon a legjobban csinálni? Mit szeretek? Meg kellett állnia, hogy gondolkodjon. Mert mézet enni, ez csak ugyan jó dolog. Mielőtt neki kezd az ember, olyan az a perc, hogy szinte jobb, mint mikor már nyalja, de nem tudta, hogy hívják az ilyesmit. Azután arra gondolt, hogy Róbert Gidával együtt lenni is egész jó dolog. Ha Malacka velük van, barátságos és kedves dolog az is.
Mikor mindezt átgondolta, azt mondta: legjobban azt szeretem a világon, ha mi ketten Malackával elindulunk, hogy téged meglátogassunk. Te meg azt mondod, na nem kellene egy kis és én azt mondom, én nem bánom, el kellene egy kis Hát, te nálad, Malacka, és különösen, ha ilyenkor szép idő van odaki, minden csángban, és a madarak is énekelnek. Ezt én is szeretem, mondta Róbert Gita, de hogy mit szeretek a legjobban csinálni? Semmit. Hogy csinálsz semmit? kérdezte Mici Mackó egy darabig elgondolkozva. Úgy, hogy mikor rád kiáltanak, éppen mikor indulsz, hogy csináld, mit csinálsz most, Róbert Gida? És azt feladod, ó, semmit. És mész, és csak ugyan nem csinálsz semmit. Aha, mondta Mici Mackó. Most majd ilyenféle dolgot csinálunk, ami semmi. Aha, mondta újra Mici Mackó. Az ember csak megy, oda hallgat olyasmire, amit úgysem hall, és nem izél semmivel. Aha, mondta Mici Mackó. Tovább mentek, gondoltak erre meg amarra, lassan meg is érkeztek az erdő mögött, az elvarázsolt völgybe, ahol majdnem 60 fa áll körbe. Róbert Gida tudta, hogy ez el van varázsolva, mert soha senki nem tudta megolvasni, hogy 63 vagy 64 fa van-e ott, még akkor se, ha egy madzagot kötött minden fára, amit már megolvasott. És miután el volt varázsolva, a földje se olyan volt, mint az erdő többi része, göröngyös és töredezett, hanem szép, sima fű nőtt rajta, bársonyos és zöld. Az egyetlen hely az erdőben, ahol az ember gondtalanul megpihenhetett anélkül, hogy rögtön fel kellett volna kelnie, és mással törődnie. Ott volt előttük az egész világ, amíg csak nem ért az égre. És ami csak előfordult a világon, az mind ott volt velük a völgyben. Róbert Gida hirtelen elkezdett mesélni Mici Mackónak mindenféle dolgokról, hogy az embereknek van ám királyuk és királynéjuk, és vannak vezérek, de van Európa is, annak hívják, meg a tengerben van egy sziget, ahova nem is jár hajó, meg hogy csinálhat az ember magának igazi víziszivattyút, ha nagyon akar, és hogy mikor ütötték lovaggá a lovagokat, meg mik jönnek Brazíliából. Mici Mackó neki támasztotta a hátát, az egyik majdnem 60-nak, összekulcsolta a mancsát, és azt mondta, jé, és nem is tudtam. És arra gondolt, hogy milyen jó volna, ha igazi esze volna, és nem csak olyan játékesze, akkor ő is megérthetne vele sok mindent. Lassan Róbert Gida elmondta mind a dolgokat, és elcsendesedett. Csak ült, és nézte a világot, és gondolta, jaj, csak ne lenne vége. De Mici Mackó is gondolkodott, és hirtelen azt mondta Róbert Gidának. És az olyan nagyon nagy dolog, amit mondtál, ha az ember olyan ló. Olyan mi? kérdezte Róbert Gida lustán, mert másra gondolt. Lovon. Ja, lovag? Persze, igaz is, mondta Mici Mackó, mert én azt hittem, az is olyan nagy, mint a királyok és a vezérek és a többiek, amit mondtál. Akkorák nem, mint a királyok, mondta Róbert Gida, de mikor látta, hogy Mici Mackónak ez nem tetszik, gyorsan hozzátette. Azért a vezéreknél nagyobb. Medve is lehet? Persze, hogy lehet, mondta Róbert Gida. Csinálok is belőled egyet. Veszőt ragadott fel, ráütögetett Mici Mackó vállára, és azt mondta, kelj fel, Mici Mackó, lovagjaim legnemesebbike. Mici Mackó felkelt, aztán újra leült, és azt mondta, köszönöm, mert ezt kell mondani, ha az embert lovaggá ütik. Aztán újra álmodozni kezdett. Látta magát vitéz szivattyúval, a vitéz Brazíliával, amint valamennyien együtt laktak egy lóval,
hol is hű lovagok, kivéve a vitézeket, mert azok a lovaknak viselték gondját. A jó Róbert Gida király körül csoportosultak. Itt-ott megrázta a fejét, és elmondta magának, valahogy nem egész jól csinálom. Aztán mindazokra a dolgokra gondolt, amiket Róbert Gida majd elmond neki, ha visszajön onnan, ahova menni akar, és hogy milyen nehéz dolog egy csekély értelmű medvének, mikor mindezeket el akarja gondolni. Talán, mondta saját magának bánatosan, Róbert Gida nem mond el nekem több dolgot, és azon tűnődött, hogy vajon a hű lovag annyit jelente, hogy az ember hű valakihez, akkor már nem is mond el neki semmit se, és az illető mégis hű marad. Róbert Gida, aki még mindig a világot nézte, állával a keze fején, hirtelen megszólalt. Mici Mackó? Nos, kérdezte Mici Mackó. Mici Mackó? Nos, Róbert Gida? Többé már nem csinálok semmit. Soha többé? Most már majdnem annyit. Nem engednek. Mici Mackó várta, hogy folytatja, de Róbert Gida újra elcsendesült. No, Róbert Gida? Kérdezte segítségre, készen. Mici Mackó, ha majd? Hiszen tudod, ha már majd semmit se csinálok, eljössz ide néha hozzám. Még hogy én? Te, Mici Mackó. Te is itt leszel? Itt leszek, Mici Mackó. Igazán itt leszek, megígérem, Mici Mackó. Így jó lesz, mondta Mici Mackó. Mici Mackó, ígérd meg, hogy nem fogsz engem elfelejteni. Akkor se, ha már 100 éves leszek. Mici Mackó gondolkodott darabig. Én akkor milyen öreg leszek? 99. Mici Mackó bólintott. Megígérem, mondta. Még mindig a világot szemlélve, Róbert Gida kinyújtotta a kezét, és megérintette Mici Mackó mancsát. Mici Mackó, mondta komolyan Róbert Gida. Ha én talán nem egészen, abba hagyta, újra próbálta. Mici Mackó, akármi történik, ugye te meg fogsz érteni? Ugye te nem fogsz elfelejteni? Mit fogok megérteni? Semmit. Róbert Gida nevetett, és felugrott. Na gyere! Hová? kérdezte Mici Mackó. Akárhová, mondta Róbert Gida. Így aztán együtt elindultak. De akárhová mennek, és akármi történik velük útközben, az erdő végén, az elvarázsolt völgyben, a kisfiú meg a medvéje még mindig játszani fognak.